Gombot. Gombot. Gyere, parkolj le! Sikerült, fiam. Leparkoltál, jó van. Várj, segítek. Add ide a kezed. Kezed. Hopsz. Ügyes. Gyere. Mész még a kis motorra? Nem, megyünk be? Gyere, menjünk be, mert már hideg van. Nem akarsz bemenni? I love you. Mondjad, I love you. I love you, apa. Mondjad, sziasztok.